sziasztok! Én Robot 2 vagyok, és itt van velem Robot 4. Hello! Mindegy, és itt van velem Romi 79. Hát igen. Hello! Ez egy újabb bemutatkozás videó, és egy rész bejelentés, mert a régi csatornánk volt egy Adam 1128 nevezetű játékos, vagyis játékosnak is lehet gameplayer, és gamer. Na, hát, és hát nem csinál semmit. Nem jött ki jól a helyzet. Igen. Csak a bemutatkozás videót fogunk tölteni, minden. Sokat és sokféle. És egyfolytában lerakta a Skype-ot. Hát, kicsit nagyon cigi. De most ez már a régi történet. Na szóval a Eni még mond, vagy Robot 2 még mond pár információt az oldalról. Hát, amit meg lehet majd az oldalon találni, az a mostani videó, meg még több videó. Viccet félretéve, ilyen bejelentések, hogy lesz majd fahét challenge, meg stb. Fahét challenge-et már felraktuk. Hát jól van, Ice Bucket Challenge, vagy egy kihívás, 7 másodperces kihívás. És hát akkor lesz majd a Facebook oldalunk, le az is lent lesz a linkbe, és leírásban. És a másik weblapunk, amit szintén majd a leírásban megtalálhatjuk. Igen, hát akkor nem tudom szót mondani. Lesznek még gameplayek. Lesznek gameplayek, ez természetes. Jó. Lesznek gameplayek, live-ok, 50 feliratkozás. 50 feliratkozónként? Na, igen. Meg lesznek, hát lesz vlog, tutoriál, meg nem ennyi. hát igen. Kb. ennyi. Kihívások, Ugye, Challenge-ek. ugye Aztán ilyen meglepívők, hogy Hot 16 Challenge, vagy hogy Vagy ez nem vlogok. Mondtad? Én mondtam, persze. Ja? és ugye, mint láthatjátok, Romi 789 az új 9? csapattagunk, hogy úgy értve, mert persze ez nem egy csapat. Hát de egy csapat a Jó, YouTube-on. hát tudod, hogy értem. Igen. És vele fogunk játszani. A szokásos marad, hogy ilyen 2-3 hetente töltünk fel egy ilyen 2-3 videót. Ja. És most akkor átadom a szót Robot 2-re. Igen, a sztárnak. Na, hogy hogy lehet majd sok videó? Egyrészt majd meg fogom nézni, hogy hogyan csinálnak a YouTube-on ilyen, hogy több sorban, hogy van Kit PvP, Sky PvP, meg vlog, nem. És akkor oda vannak, beraknak ilyen képeket, azt majd, na lesz majd olyan, és hogy mivel várható majd több videó? Gameplayek, meg tutoriálok. Igen, abból lesz a legtöbb, Vlogból és lesz kevés egy kicsit. hát jó, de az más. Szóval. Hát igen. És miről beszélünk? Ja, igen. Lehet, hogy említettük, hogy lesz majd, lehet, hogy előbb említettük, lehet, hogy most említjük, hát persze igen, most említjük, vagy régebben említettük, hogy lesz egy új weboldal, egy Facebook oldal, ahol azt lehet majd megtalálni, hogy például föl lehet rakva egy új gameplay, egy új tutoriál, egy új Videók is lesznek töltve Meg hogy YouTube-ra is, mikor meg a kezdődik live. weboldalunkra is. Tudod, hogy Majd kezdődik a live nézésekre is. igen, de azt lehet, hogy egy 3 nap múlva lesz, lehet, hogy 2 óra múlva. persze. Majd mindent kiírunk, felrakunk YouTube-ra, És a weboldalra, Facebook oldalra. És iratok is fel. Most ilyen hülyén mozogtam, hogy csináltam egy ilyen balettmozdulatot. Ezt így kell. Ja, meg lesznek majd aki Hú, ez videók milyen is. jó volt! Hallod? Ja. Már nem pedig táncolni. Lesz majd Baki videó is. Igen, Előbb említettem. igen, suliban próbáltuk egy csinálni, csak rajta kaptak meg, csináltuk egy Igen. Csaba, hogy pont. Aztán, hogy lesz csak a kamera. Vagy egy kihívásnál. És Sikerült! És leverem a kamerát. suliban meg virág tartójáról volt, és a virágba belement a kamera. Igen. Ja, igen. Úgyhogy
De elég sok baki volt. Majd összevágjuk, és akkor csinálunk ilyen jókat. Meg a múltkori az RRR-nál, mert ugye a mostani YouTube channelünk neve RRR, a Gameplay Mesterek. Gameplay mesterek. Ja, Gameplay Mesterek, jó van, meg én sem tudom. Jó. Ugye az RRR-nál volt ez a baki, amit nem raktunk fel, pedig terveztük. Ugye terveztük, csak a másik gamer nem volt hajlandó. Igen, Velünk nem úgymond emlékszem. dolgozni. Igen, mert És egy Petával lerakta Az előző baki, Robot 2 videó előtt elkezd táncikálni. Az a régi bemutatkozásban volt. Igen. Táncikálni. Szóval a másik, az Ás, ebben kezdődtenek, az elkezd itt milyen, hogy kell mondani? Az a akrobatika, vagy milyen mutatványokat csinálni. Utána a Csaba meg ilyen dagadjon így mindenhova. Nem, ő se. De nem. Meg ő is. De nem. Na jó, nem. Hát akkor mi legyen még? Szerintem... Kiemeltően a szót Csabának. Kettőnek. Négy. Nagyon régynek. Összekeverem már. Volt kettő, az jó. Az hogy is. Igen. Hogy az RRA csatornáról még nem döntöttük el, hogy megszűnik-e. Hát nagy valószínűséggel igen. A videókat ugye nem szedjük le. Azokat megnézhetitek. Lehet, hogy az RRA csatornát azt lehet, hogy majd külön használjuk, tehát egyenként mondjuk a Romeo vagy a Romi 789 felrak egy-egy videót, vagy a Robot 2 vagy ide. De ezt még nem döntöttük el, az is lehet, hogy megszűnik teljesen a csatorna. De Senki nem tud majd róla, de a videókat azt nincs. Hát viszont hogyha megszűnik a csatorna, várjál egy pillanat. akkor... Várjál. Pillanat. Jaj! Nincs itt vágás, csak szólok. Hát igen. Majd gépen Jaj. Szépen úgy levezettük, mert egyébként ki akarnak jönni. Milyen szép vagyok. Igen. Szép. Nem Előre vagy szólok. az, csúnya vagy. Na igen, szép vagyok. Hát jó, lehet, hogy vagy kivagyjuk ezt a részt, nem tudom. Nagy a pofája. Na mindegy. Hát ennyi lett volna. Nem, még közben menjünk ilyen út közben a suli felé. Várja, mert nem kell annyira Nem, közelíteni. Nem, várj. Sokkal jobb. Nem? Várjál, akkor felveszem így. Elnézést, hogyha ennyit csinálok. Csak Hát most nem tett. basszus, vérzek az ujjam. Hát ez Gyere ide, te is, aztán a Romeo. legjobb bemutatkozó videó. Oké. Iratkozzatok fel és lájkoljatok. Igen. Minket. Hol kell állítani? Mindegy, szórakozok. Na, hát akkor én Robot 2 voltam, viszont... Én bár... Elkezdtük tőle. Várjátok, ilyen... Átadom. Na, ez nem bak. Hogyha megszűnik az RRA ugye a YouTube-on, akkor viszont a videókat, amik eddig fel lettek töltve, vagy áttöltjük, hát vagy... Nem vagy tudok, mert már nincsenek meg nekem. vagy Letörlöm mindegyiket. De új évkor csinálunk egy vagy, ilyen... vagy áttöltjük, vagy pedig hát törlődnek. Igen. Viszont új évkor majd csinálunk, hogy ilyen volt 2014 vagy 5, hogy például Lucky-nál, hogy összevágunk mindenféle videójátékokat, hogy például a horrorjátékon játszottunk, mentünk, és az ég tetejéről egyszer csak leesett egy kéz. Ja. Azt a fejemre, vagyis akkor mint a pók. Csinálunk majd például lesz, ezt még ugyan nemrég találtuk ki, de ugyan 2014-ben nem jött össze, de 31-én lesz live éjfél után. Igen. Éjfél után? Éjfél után? 1 órával. Persze közben megszakítjuk a videót, majd éjfélkor, ugye? Igen. Csinálj egy szüneteket, hogy 5 perc szünet. Ja.
Vagy addig berakunk valami animációt, vagy szóval ezt még kitaláljuk. Meg igen. De ez biztos, hogy lesz idén, december 31-én. Na, hát akkor velem még ezt az egyet el szeretném mondani, hogy mivel várható gameplayek. Neverwinter Raiders, Star Trek Online, hogyha arról mondom. Star Wars The Old Republic. Igen, Minecraft, Mesterem stb. Szí. stb. Bár mondjuk azt nem lehet annyira. Na hát akkor én Robot 2 voltam, ő Robot 4, és aki Romi a kamera 7-8. mögött van, Romi 7-8. Sziasztok! és hát ennyi lett volna ez a Iratkozzatok fel és lájkoljatok. Hát, Ez természetes. na, hello. Akkor csak.